Sziasztok! Mai témánk a duráció. Az állampapírokról szóló videóban már volt arról szó, hogy minél hosszabb egy adott kötvény durációja, a kötvény árfolyama annál érzékenyebben reagál a kamatváltozásra. Most ezt nézzük meg kibontva. Legelső kérdés, hogy mit is jelent, mit mutat meg a duráció. Durációja a lejárattal rendelkező eszközöknek van. Jellemzően azt szokták mondani, hogy a duráció az átlagos hátralévő futamidőt jeleníti meg, bár 100%-ig pontos fordítása nincsen. Ez ugyanis több mindent jelöl, mint hogy mennyi idő van még a lejáratig. Azt ugyanis nagyon könnyű kiszámolni, mivel csak elolvasod a kötvény leírásában. Itt pedig a kockázatosság egyik mutatóját láthatod, megtudhatod, hogy mennyi időnek kell eltelnie ahhoz, hogy visszakapd a tőkédet. Nézzünk erre egy példát. Van egy kötvényed, amely 10.000 forint mértékű, és évente 10%-ot fizet. A tőkét csak a lejáratkor fizeti ki, amely az 5. évben esedékes. A kérdés, hogy mennyi időnek kell eltelnie ahhoz, hogy visszakapd a pénzedet, azaz a 10.000 forintot. Az első évben kapsz 1.000 forintot, így látható, hogy ez még nagyon kevés a 10.000-hez. Az 5. év végén pedig a már megkapott kamatok miatt többet fogsz kapni, mint az eredeti tőke. Így az átlagos hátralévő futamidő valahol a 4. és az 5. év között lesz majd. Láthatod, hogy itt nem a tényleges kifizetés a kérdés, hanem az, hogy az adott kamatfizetés mellett átlagosan meddig vagy kockázatban. Fussuk át, hogy hol használják a durációt. Az átlagidőt, mint ahogy említettem, a lejárattal rendelkező értékpapíroknál használják. Ennek megfelelően a kötvénynél és ezen belül például az állampapíroknál is. Nem csak a kötvényeknél használják, hanem minden olyan befektetési formánál, amely ezekre épül. Ennek megfelelően a befektetési alapoknál is találkozhatsz vele, mégpedig a kötvény alapoknál. Itt a futamidőre már a nevük is utal, lévén, hogy vannak például rövid és vannak hosszú kötvény alapok is. Amikor az átlagidőt egy adott konkrét értékpapír kiválasztására használod, akkor az a kérdés, hogy az az egy megfelel neked. Viszont a durációt használhatod a portfólió összeállítására is, a portfólió átlagideje a benne levő értékpapírok átlagidejének súlyozott átlaga. Ez egy picit több számolást igényel, de csak papírmunka, nem teszi az egészet bonyolultabbá. További lehetőség a használatára az az eszközök és a források összehangolása. Ez meredekebbnek hangzik, mint amit ténylegesen takar, így szálljunk rá egy mondatot. Lejárata nem csak a kötvényeknek, mint hitelviszonyt megtestesítő befektetéseknek van, hanem van például a felvett hiteleknek is. Nyilván nem a lakáshitelre fogsz átlagidőt számolni, viszont hogyha kiszámolod a hitelek és a befektetések átlagos lejáratát, akkor összhangba tudod őket hozni. Kérdezheted, hogy hogyan tudod meghatározni, kiszámolni a durációt. Ennek három fő lépése van, ezt vegyük ki bővebben a későbbiekben. Első lépés, hogy a kötvény leírásából felírod a pénzáramokat, hogy mikor mennyit kapsz. Itt az időnek nagy szerepe van, elvégre a jelen értékről szóló részben már láthattad, hogy az eltérő időpontokban érkező pénzáramokkal csak úgy tudsz számolni, ha egy adott időpontban esedékes értékre számolod át őket. Ez itt és most a jelen érték számítás lesz. Azaz, diszkontálod őket, majd összeadod, és ebből kiszámolod a kötvény árfolyamát. A második lépés, hogy megnézed, hogy ezek a kifizetések az árfolyam hány százalékát teszik ki. Majd a harmadik lépés, hogy a duráció képletébe ezeket az adatokat behelyettesíted. Ezt a három lépést, hogyha neked ez már nagyon könnyen megy, akár össze is vonhatod, de most azt szeretném, hogyha értenéd a duráció számítását, így ezért haladjunk lassabban, és kezdjük is a legelső lépéssel. Mivel a duráció a kötvény árfolyamára van hatással, kezdésként nézzük meg, hogy mi hogyan tudjuk meghatározni a kötvény árfolyamát, azaz a fair árát. A fair ár nem más, mint a kifizetések jelen értéke, azaz a kamatok és a tőketörlesztések kockázatnak megfelelő hozammal diszkontált mai értéke. A részvényektől eltérően ugyanis a kötvényeknél pontosan ki lehet számolni, hogy adott feltételek mellett mennyit ér az a papír. A piaci ár lehet, hogy ettől valamennyire el fog térni, de ehhez fog közelíteni. Az árat a kötvények esetében a névérték százalékában szokták meghatározni, így a már megismert kötvényt innentől százalékban számoljuk. Csak emlékeztetőül a kötvény adatai. 5 éven át fizet 10%-os kamatot, a tőkét a futamidő végén fizeti. A futamidőnek és a kockázati színnek megfelelő piaci kockázat pedig legyen ebben a példában 5%. Írjuk fel a képletet, és hogyha ezt kiszámolod, akkor láthatod, hogy a kötvény fair ára a névérték 121,65%-a. Eddig ebben nincsen semmi varázslat.
második lépést, azaz az arányok meghatározását kezdetben két lépésben végezd el. Mivel már nem pénzben, hanem százalékban számolunk, így számoljuk ki százalékban az egyes pénzáramok jelen értékét. Ekkor az előbb már elvégzett művelet egyes tagjait számolod ki külön-külön. Láthatod, hogy ahogy az idő előre halad, annak megfelelően képvisel egy-egy kifizetés egyre kisebb és kisebb arányt. Miután ezzel megvagyunk, folytassuk azzal, hogy meghatározzuk, hogy az egyes években esedékes kifizetések az árfolyam hány százalékát teszik ki. Ehhez csupán annyi kell, hogy az összeadás tagjait egyesével osztod a végeredménnyel. Ez egy 30 éves kötvénynél kissé több írnivalót jelent, de szerencsére itt csak 5 évről beszélünk. Miután ez a lépés is inkább volt a számológépnek feladat, mint neked, folytassuk a duráció képletével és a behelyettesítéssel, hogy megkapjuk az átlagos hátralévő időt. Itt az N az adott évet jelenti, azaz annak a sorszámát jelöli. A K az adott évi kamatfizetést. A T az adott évben esedékes törlesztést, azaz a tőke részének vagy egészének visszafizetését jelöli. Most a példában azt vettük, hogy ez csak a legvégén esedékes, de ez nincsen kőbe vésve. A P a kötvény ára, amit most számoltunk ki. Az R pedig szintén az adott lejárathoz tartozó, a kockázatnak megfelelő elvárt hozam. Ez itt a példában végig azonos, de adott esetben számolhatnak másképp is, a képlet lehetőséget ad rá. Helyettesítsük be a képletbe a már számolt részeredményeket. Ekkor megkapod, hogy ennek a kötvénynek a durációja 4,25 év lesz. Azaz te magad 4 teljes és még egy negyed évig vagy kockázatban. Nézzük meg, hogy mik hatnak a durációra. Ha jól megnézed, akkor a duráció képlete is nagyon hasonlít a pénz időértékéről szóló részben megismert diszkontálás képletéhez. Ez nem véletlen hasonlóság, a kötvény durációjára is ugyanazok a hatások lesznek érvényesek, mint ami a diszkontálásnál hatni tud. Azaz, hatással lesz rá a kötvény kamatára. Ez talán egyértelmű, mivel minél nagyobb a kamatfizetés, annál hamarabb leszel pénzednél, és ezzel együtt csökken az az idő, amíg a tőkét visszakapod. Következő fontos hatás az elvárt hozam. Ha a piaci kamat változik, akkor változni fog az elvárt hozam is. Ez jellemzően akkor szokott megtörténni, amikor az alapkamat változik. Ez ugyanis hatással lesz az állampapírok, mint kockázatmentesnek tekintett befektetések hozamára is. Mivel a kötvényeket mindig az adott pénznemben kibocsátott állampapír hozamaihoz viszonyítják, azaz ez a benchmark, ennek itt is szerepe lesz. Végül, de nem utolsó sorban hatással lesz rá a futamidő hossza. Ha ezt a kötvényt képzeletben előre visszük az időben, akkor láthatod, hogy a fair ára egyre inkább csökken, ahogy haladunk az időben. Ez nem véletlen, elvégre az egyrészt csökken a még ki nem fizetett kamat, másrészt, ahogy az időben előre haladunk, csökken a diszkontáláshoz használt hatványkitevő az évek számának csökkenésével egyenes arányban. Mivel a fair árat használtuk a duráció meghatározásában is, egyértelmű, hogy ennek a csökkenésnek ott is hatása lesz. A duráció mellett használják még a módosított durációt is. A videó legelején említettem neked, hogy minél hosszabb egy adott kötvény durációja, a kötvény árfolyama annál érzékenyebben reagál a kamatváltozásra. Erre szolgál a módosított duráció. Addig, amíg az átlagidő megmutatja, mennyi időnek kell eltelnie ahhoz, hogy a tőkédet visszakapt, azaz milyen hosszú ideig vagy kockázatban, a módosított duráció arra ad választ, hogy mennyire érzékeny a kötvény árfolyama a kamatláb 1%-os változására. Más szavakkal megfogalmazva, a módosított duráció megmutatja a kötvény árfolyamának volatilitását. A számításon egyáltalán nem bonyolult. A durációt osztod a fizetett kamat százalékával. Ennél a példánál maradva, azaz amikor éves 10%-ot fizet a kötvény, és a durációja 4,25 év, a módosított duráció 3,86 lesz. Ez számodra nem jelent más, mint azt, hogy ha a piaci kamat 1%-ot változik, akkor ennek a kötvénynek az árfolyama nem 1, hanem 3,86%-kal fog módosulni. Azaz ennek megfelelően te sokkal inkább ki vagy téve a kamatváltozás hatásainak.